Sziasztok, Levi vagyok, ez egy új videó. Tudom, hogy már nyár van, mindjárt kezdődik az iskola, de most régebről maradt még ez a csoki. Most csinálok róla egy videót. Finom egyébként nagyon fincsi. Rettem belőle. Ilyen doboza. Nem tudom, hogy mikor kaptam még, de hát mindjárt lesz az iskola. És majd hát tetszik a videó, akkor lájkolhatjátok, meg tudok majd mutatni nektek ilyen ízést, meg minden. Ez lesz talán úgy a harmadik videó. Talán. De ez lesz a harmadik videóm. És most, hogyha látjátok ezt a videót, és ilyen feketét láttok, akkor leraktam a kamerát. Tudok nektek mutatni sok mindent. És a játékról most nem tudok mutatni videót. Nem tudom, hogy innen is hajlatszik a hangom. De nem tudok mutatni most valami mást. De lenne ez a videó. Bye bye!